Dicsértessék. Mindörökké ámen. Az Atya, a Fiú, Szentlélek nevében ámen. Jónom a mindenható Istennek és neked, lelki atyám, hogy utoljára 2 éve gyóntam, és azóta ezeket a bűnöket követtem el. András? Igen. Szevasz. De jó, hogy eljöttél. Sok minden volt. Született egy kisfiam. Még egy? Őt hol kereszteltétek? Valahol máshol. Mit szeretnél meggyónni, András? Kiraktam valakit az állásából. Egyik nap bejött a főnök, és mondja, hogy baj van a Bálinttal a csapatból. Nem olyan rég vettem fel. Kicsit olyan béna ez. Na és mondja a főnök, hogy valamit kéne csinálni, meg nem értem, mit mond, mert ilyen ködösen beszél. Visszakérdezek, és azt mondja, hogy vagy kirúgom, vagy nem léptetnek elő szeptemberben. Erre azt mondtam, hogy elintézem, és másnap kirúgtam. Ennyi? Hát igen. Jó, rendben, csak mert ez így önmagában nem bűn. Miért akadékoskodsz? Nem elég jó neked a sztorim? András, tulajdonképpen miért vagy itt? Tessék? Azt kérdeztem, hogy miért vagy itt. 2 évig eszedbe se jutott. De most ne provokálj engem, ha engem provokálnak. Eljöttem gyónni, elmondtam a bűneimet, add meg a feloldozást, aztán hadd menjek haza. Miért vagy ideges? Nem vagyok ideges. Dehogy nem, mindjárt kiabál. Nem kiabálok! Nem kiabálok, csak emelt hangon beszélek. De tudok én kiabálni, akarod, hogy kiabáljak? Miért vagy itt? Ne kérdezősködj. Feloldozol, hazamegyek, és mindenki boldog. Te elvégezted a dolgodat, én meg elmondhatom, hogy eljöttem. Elmondhatod, hogy A eljöttél. feleségemnek. Miért kéne elmond a feleségednek? Szerinted magamtól jöttem ide? Téged elküldtek gyónni? El. De azért küldtek el, mert kirúgtál valakit? Nem. Nem nagyon tudják itt a gyülekezetben. De nekem van egy gyerekem. Még mielőtt megtértem, terhes lett tőlem egy lány. És én ott hagytam. Ezt most csak azért mondom, mert nincs olyan nagy bűn, amit ne lehetne megbocsátani. Isten nagyon kegyelmes. De nagyon meg kell próbálnunk jónak lenni. Gyere el jövő héten is. Jó. Jöttek még itt egy kicsit.
Ülhetsz.